vezetést a Lazio ellen. Alfredson! Nagyon kevés. Ez volt a jellemző az első fél időre, és hosszú-hosszú perceken keresztül a felező vonalat sem lépte át az Udinese, aztán egyszer csak vezetett egy veszélyes támadást. Bacca. Suso. Bacca. Éles szögből, onnan nem jön le. Madu. És bent van Perica! 88. perc, itt a hideg zuhany. Próbálkozik a mikolókat a második góllal. Itt meg lehet, hogy 3 pontot szerez. Abate ott van mellette, de nem tud mit csinálni, és Donnarumma sem. Még meg is pattan talán Abate melkasen, onnan pattan be a kapuba, de ezt nyilván Pericának fogják adni. Igen. Egy pekes gól a Milán szemszögéből, ettől függetlenül nagyot hite. Alfredson lepatta a Hondáról, még nem az a típus. És Bacca gólhelyzetben büntetőt szeretne a kolumbiai, meg nem is nagyon lehetett látni, hogy mi történt. Ez Alfredson hibája, azt kell, hogy mondjam. És nem tud rendesen hozzáférni a labdához Bacca. Angela. Van a Milánnak.